Sziasztok, én Fanta vagyok, és ebben a videóban azt fogom nektek megmutatni, hogyan rakjatok be VH-t a Counter-Strike 1.6-ba. Na, első dolgotok, hogy amit kaptok linket felmentek az oldalra, és letöltitek. Ilyet kaptok, hogy OpenGL 32.dll, másolás, és itt a Counter-Strike 1.6 mappájába bemásoljuk. Ide. Nem a csétrikébe, hanem azzal előttibe bemásoljuk. Nekem már benn van, igen, be is másolta. Ennyi volt a dolgotok, hiszen már csak a játékba meg kell nyomni az F1 betűt, és az F1 betűvel aktiváljátok a VH-t, amivel átláttok a falon, nem az egész pályán láttok át, hanem a tőled legközelebb eső falon, azaz például ha mész rövidre, hosszúra nem látsz el, de ha már kimész arra, akkor átlátsz. Na, ez a VH ennyi is lenne, szerintem